Római kori temetőt tártak fel a rózsakert alatt. Szerencsésnek érezhetik magukat a sajtó képviselői, ők ugyanis 2011. augusztus 3-án délelőtt a helyszínen tekinthették meg a rózsakert alatt feltárt épület maradványait, amit napokon belül vissza fognak temetni, talán örökre. Mi viszont ezt követően járhattunk ott, így láthattuk, ahogy a régészek megkezdik a feltárt leleteket a végleges betemetés előtt szakszerűen lefedni. Tóth István Zsolt, az ásatás vezetője elmondta, ennek oka, hogy a leletek bemutatása megközelítőleg 100 millió forintos összeget emésztene fel, erre pedig megfelelő nemzetközi pályázat hiány jelenleg nincs pénz. A 4. és 5. század fordulóján épült Cella Trihorára, magyarul háromkaréjű temetői kápolnára a Pécsi Egyházmegye építkezése nyomán bukkantak a szakemberek. A lelet megtalálásához szerencse is kellett, a késő római téglasír egy része ugyanis belógott abba a kutatóárokba, melyet a régészek ástak.